Sziasztok! A mai videóban egy eléggé felkapott témáról fogunk beszélni, ami nem más, mint a HHC. Az előző videóban már beszéltünk a CBG-ről, a CBD-ről, a THC-ről, elég sok mindenről, viszont a HHC-t még nem említettük, ugyanis ez a köztudatba is csak az elmúlt 1-2 évben került be igazán. Ez a vegyület a kannabisz pszichoaktív hatásait idézi elő, de mégis azért különbözik a THC-tól. Kicsit talán olyanok, mint az egypetéjű ikrek, külsőleg nagyon hasonlítanak, és ezért az emberek hajlamosak azt írni róluk, hogy a személyiségük is ugyanaz. De amint megismerünk egy ikerpárt, rájöhetünk, hogy az ikerpár egyik tagja mondjuk teljesen bohókás, a másik egy visszahúzódó személy, ezért belső tulajdonságaiban különböznek, hasonlóan van ez a HHC és a THC esetében is. A HHC 2 darab hidrogén atom hozzáadásával nyerhető ki a THC-ból, ugyanakkor a HHC egyébként megtalálható a kendermagban is, de olyan alacsony mennyiségben, hogy annak kinyerése nagyon költséges volna. Itt jön elő a varázslat, hát persze csak idézőjelben, ugyanis a HHC-t a THC-ból vagy a CBD-ből szintetizálják, ezért a szakma félszintetikus vegyületként hivatkozik rá. Na most, hogy egy kicsit jobban megismertük a HHC-t, nézzük, hogy milyen hatásai, illetve hát mellékhatásai lehetnek. Itt visszatérnek az ikres példára. Valószínűleg tényleg sok különböző dolog lehet egy ikerpárban, de azért mégiscsak ikrek, tehát valószínűleg külsőleg is, illetve belsőleg is van számos olyan tulajdonság, amiben teljes mértékben hasonlítanak. Így van ez a HHC és a THC esetében is, már ha a hatásokat és a mellékhatásokat nézzük. Kezdésként nézzük a legfőbb hatásokat. Nyugodtság. Késik a pizza 10 percet. Majd megjön. Eufória. Megnövekedett étvágy. Mélyebb alvás. Jól hangzik? Aha, na akkor hallgass meg a mellékhatásokat is. Szorongás. Paranoia. Magas púzus. Szájszárasság. Így már egy picit átgondolandó, nem de csak hogy a legészszerűbb magyarázatot adjam arra, hogy miért érdemes odafigyelni a HHC-ra, visszautalnék arra, amit még a videó elején mondtam, hogy 1-2 éve került be a köztudatba. Ez ugye azt jelenti, hogy komolyabb kutatások még csak 1-2 éve kezdődtek el. Legtöbb esetben 1-2 év ilyen vizsgálatoknál semmire nem elég. Jó, az túlzásra semmire, de azért messze menő következtetéseket még nem illik levonni ebből. Éppen ezért azt sem tudjuk, hogy a HHC használata milyen hosszú távú hatásokat okoz a szervezetünkre. Ha elgondolkoztál azon, hogy mégis kipróbálnád a HHC-t, annak ellenére, hogy milyen tulajdonságokat, illetve negatív tulajdonságokat soroltam fel róla, akkor biztos megfogalmazódik benned, hogy legális ez az egész. Mivel a HHC nagyon sok egyetlen országban sem volt tiltólistán, ezért nagyon sok forgalmazó legálisként hivatkozott erre a szerre. Na most a helyzet azóta kicsit bonyolódott, ugyanis nagyon sok európai ország már tiltó listára tette. Többek között Ausztria, Svájc, Franciaország vagy éppen Csehország. Tehát úgy elég sok szomszédunk. Oké, de hát mi Magyarországon lakom, itt mi a helyzet? Most nem olyan régen a magyar kormány 2023. júniusában bejelentette, hogy tiltó listára tervezi tenni a HHC-t, a HHC-OT és a HHCP-t is. Mindezeknek a tudatában mi senkinek nem ajánljuk azt, hogy HHC-t fogyasszon, birtokoljon, vagy akár még kereskedjen is vele. Bár már elmondtam a lehetséges mellékhatásokat, és azt is, hogy valószínűleg hamarosan tiltó listára kerül a HHC, további problémák is fent állnak. Félszintetikus vegyületet a legtöbb esetben csak ráfújják a kender virágzatra, esetleg gumicukor formátumban tudjuk megvásárolni, vagy ellikvidként. A probléma ott jön be, hogy nem tudjuk, hogy mennyi HHC kerül ezen termékekre vagy termékekbe, ezáltal könnyen fennáll a túladagolás veszélye. Mi ezért személy szerint ténylegesen azt javasoljuk, hogy maradjatok távol a HHC szerektől, mind a jogi, mind az egészségügyi kockázata véget. De ha nem szeretnél lemondani a kannabisz jótékony hatásairól, akkor továbbra is azt tudjuk nektek ajánlani, hogy Magyarországon is legális CBD termékeket, CBD olajokat vásároljatok, használjatok, akár a Hemp Health-nek a weboldalán keresztül, vagy bemehettek személyesen is az üzletünkbe, amelynek a neve CBD Corner. Amennyire tudtuk, szerettük volna átadni a tudásunkat a HHC témakörében, de említettem, hogy azért egy eléggé friss területről van szó, úgyhogy úgy, ahogy legutóbb tettük a podcast adásunkban, hívtunk nektek egy kender termesztőt, akinek erről tapasztalata van, most szeretnénk hívni egy olyan szakembert is, aki a HHC-ról
picit talán szakszerűbben tud nektek mesélni, mint ahogy azt most én tettem. Egyrészt nagyon fontos, hogyha még nem láttad azt az adást, nézd meg, mert nem csak hasznos és érdekes, hanem egyébként humoros is, és abszolút szórakoztató, egy 40 perces adásról van, mindenképpen nézd meg, úgyhogy itt valahol elhelyezünk egy linket, és kattintsát, vagy csak szimplán menj rá a profilunkra, és ott is meg fogod találni a podcastet, illetve az előző videóinkat is. De a legbiztonságosabb az, ha rányomsz a feliratkozás gombra, és akkor nem maradsz le semmiről, sőt, még van ott egy csengő, és ha azt benyomod, akkor meg tényleg nem maradsz le semmiről. Azért természetesen közösségi média oldalaink is vannak. Facebook, TikTok, Instagram, mindenünk is van, illetve hát weboldalunkat pedig olvasni tudsz érdekes cikkeket, hogyha jobban szeretsz olvasni, mint videókat nézni, azokat is abszolút ér követni. Addig is nyugodtan írjátok meg kommentbe, hogyha van már bármilyen tapasztalatotok, vagy véleményetek a HHC-val kapcsolatban, illetve ez a videó ki fog menni azelőtt, mielőtt én felvenném a podcast adást, ezért a kérdésetek lenne a szakértőhöz, akkor mindenképpen azt is írjátok meg, és a legjobbakat beválogatom, és megkérdezem majd tőle, a személyét még nem árulnám el, de iratkozzatok fel, és akkor majd kiderül. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a mai videót, találkozunk legközelebb, sziasztok!